Jó reggelt kívánok! Ma szerda. 7 óra van. Lejárt a 11 órás pihenő. Indulás van. A célig van még 500 km. 510 egész pontosan. És megindulunk. Nyugodt volt az éjszaka, úgyhogy találtam egy helyet, itt aztán jó nagy parkoló van, elfértünk. Úgyhogy maradunk is. Dolgát elindítva, munkaidőre kapcsolva, már körülbelül 2 perce. Úgyhogy minden oké, okay. Minden adott az induláshoz. Este 7-esre lerakunk, hát én úgy tervezem, hogy megyünk, aztán remélem, hogy minél előbb el tudok pakolni. Úgyhogy a menésről fog szólni a történet. Kimegyünk innen a parkolóból. Aztán hajrázunk az autópályán tovább. Jó, beálltak már mindenhova. Na hát ez így van. Én is már csak a sor mögött tudtam megállni. Ez az egy veszélye van annak, hogyha az ember későn indul, ugye későn érkezik, mert este nagyon nem találsz már helyet itt. Nem talál az ember már helyet. Csak így vagy második sor, vagy össze-vissza, ahogy éppen be tudnak állni az autók. Látható, mindenhol állnak. Első, második sor, ötödik sor, hatodik, mindenhol. Ahol éppen hely van. Még a kanyarba is. Kell elférni, azon nincsen baj, mert úgy állnak az élben, hogy lehessen. Na és akkor 9-es autópálya, haladunk tovább. Áttérünk a 3-as autópályára, Frankfurt felé. Bocsánat, csak nem vagyok nagyon jó palcban. Próbáljak vicceket mondani, amelyik krokodil a tenyeredből leszik, az hamarosan a lábadból is fog. Rátérünk a 3-asra, és ezen megyünk egy 100 km-t. A forgalom sűrűsége is megengedik.
letérünk a 3-asról, átérünk a 7-esre. Átérünk a 7-esre. Most megyünk Hannover felé. Na most hajtsunk le az autópályáról. Megyünk egy jó erő 198-at. 2 óra vezetési idővel vagyok, hogy még van időm. Jó lenne ezt a 198-at el is tudni. Majd meglátjuk. Ezen a hídon is átmegyünk. Nagyon szép a látvány, itt a zöld minden árnyalata meglátható a fákon. Már azért kezdenek sárgulni a levelek. Érvényesen véget ért a nyár, hanem az ősz. Igaz, hogy holnap már október van, úgyhogy itt az ideje is az ősznek. Az idő gyönyörű, 12 fok van, az nem alatt meleg. Haladunk szépen tovább a 7-esen, még van egy 120 km. Átérünk egy másik pályára, és ott aztán megyünk még egy 70-est, 260-on van a lerakói, addig még tartom egy pihenőt és egy óra múlva körül. Ez is egy szép kis hidacska, jó fél vagyunk rám a magasba. Elmutatom is. Erre mondjuk több látszik, mint másik irányban. A pálya az is tartja. Meglassultunk. Itt vagyunk továbbra is a 7-es autópályán. Vagyunk át itt egy hídon. Körbe tudunk nézni szép nyugodtan. Lent kenguruk regelnek. Jól érzik magukat. És itt vagyunk fel. Hídon. Hát erre is elnézhetünk, de mondom, erre nem sokat látni, mert ugye itt a másik pálya. És itt állunk a sorba. Még egy darab is. Itt van minden baj forrása. Lezárták a belsőt, és egy sávra engedik csak a... Próbálják úgy csinálni, hogy ki lehessen. Húha, ki van égve az autó. Elég rendesen. Most tették föl. Volkswagen Polo kiégett. Nem volt már a trailerem. És azért lezárták a belsőt. Azért csak egy sávon lehet haladni. De most már legalább lehet. Igaz, hogy a vezetési időm elment, hogy maradt egy fél óra vezetési idő. Helikopter, egy repülőgép. Jó kopák. Hát itt jön egy parkoló. Igaz, hogy WC-s, úgyhogy biztos, hogy sokan lesznek.
azért én megpróbálok bemenni, és minden 4 óra 12-es vezetési idővel vagyok. 220 km-t van vissza. És én azért csak megnézem azt, mert nem akarom kísérteni a sorsot, megjön egy ilyen tépítés, aztán a végén tud vezetés lesz belőle. Van is hely vastagon. Szépen ledekkolunk, megállunk aztán. Kiveszünk egy 45-öst. Ez a tuti. Tehát indulás van. Minél előbb haladjunk, mert van még vissza azért 220 km. És jó lenne most már haladósra menni a figurát. Nem pedig ilyen teleszabdaltan. Ez olyan, mint némely vírusos betegség. Senki nem gondolja, hogy vele megtörténhet. És komolyan én is, amióta kikerültem a gyárból, azóta ez velem nem fordult elő. Ami azért meg kell adni a téged minőség. Nincs GPS vétel, de tényleg nem viccelek egyáltalán. És akkor most mi? Mit csináljuk? Most ezt így hol? Na, szóval tovább haladunk a 7-esen, aztán majd megyünk úgy, hogy azt hiszem, hogy 44-es, 33-as, és aztán ott is leszünk Bielefeld környékén. Úgyhogy elhagyjuk a 7-es autópályát, rátérünk a 44-esre. Csinálni egy 300 ezer forintos számlát?
ismét megtorpantunk, ismét jó helyen egy hídon. Ezért a látvány. Na, azért kárkodtunk minket ezért a kis tülekedésért, tolonckulásért. Azt mondja, hogy menjünk egyet.
másfél kilométer van a veraktól. Akkor most megnézzük ezt a veraktól. Minden versbe kell a rím, jobbra megyünk azonnal. Ám, nem tűntja, menjünk kenyem. Újra tervezés. Vissza akar forgatni valamelyet. Mika, azért mi közben így összemelegettük, ugye? Tehát, hogy haverok vagyunk, meg minden, és az emberek meg egy haver. De hogy ő fordulj vissza, ahol lehet. Édesem, fordulj vissza, ahol lehet, jó? És utána mutatok neked szebb helyeket. Nem kéne, mert mindjárt megérkezünk a másik szemét. Tábla nem tiltja. Hoppi, hoppi, forduljunk vissza. Nincs furcsa hangja a motornak, csak kérdezem. Ő szerintem megérkeztünk. Itt nem lesz. Ennyit a cégesre.
A második utcán lesz az, hogy jobbra kell menni. Figyelje a számot! Jobbra!
Hát azért tudod, most komolyan. Hát tehát az ember itt ül ebben a, egyébként marha nagyon, nagyon, és hát nem is tudom, hogy mit akartam mondani. De Istenem, hát meg sárgára váltott. Nehogy itt megsorogtott. Na, hát akkor várunk egy csöppet. Ezután, ahogy elmegyünk jobban. Hát körülbelül úgy is érünk, ahogy mondtam. Olyan jó erős 4 órára. Kíváncsi vagyok, hogy leszednek-e minket, ha nem, akkor szerencsé. Ha ilyen van, akkor család fogjuk sokat. Ez ilyen, hogy a harmadik utcán kell jobbra fordulni, hogy mindegy, én már most szólok, aztán legközelebb lesz olyan is, hogy a 17. utcán forduljon Schlehen jobbra. Az első utca nem érdekes, a második sem, a harmadikon kell majd balra menni. Hiszem,
nagyon-nagyon-nagyon sokára majd megyünk jobbra is egyszer, de ettől még nem kell rángatni a kormány, nem kell megijedni, nem kell lenézni a pedálra, hogy na mi van, mert neki fogsz menni mondjuk valami sószóló autónak és felnyársa. Azért mondom, de ha céges szerint jöttem volna, igen nagy bajba lennék. Ezt magyarázták volna, hogy nekem, hogy hol megy. Utcán jobbra fordulunk. Jó. A 61-esen. Itt erre miért kezdettem volna. Is állok, de jobbra! Nem kapkodunk, óvatosan vezetünk, mindjárt jobbra megyünk, és utána hirtelen megérkezik. És tényleg. Meg is érkeztünk, nagyon szépen köszönjük a navigáció. Örülök, hogy voltál nekem. Na most nekünk itt valahogy vettem egy a hatón. Yeah.
mutatja is, hogy jók vagyunk. Van a kell majd a hatóan. Kérem meg, hogy forduljak.
van egy targoncás mufú, majd azt megkérdezem. Méterre van egy parkoló, ahol lehet aludni. Hát ezt majd most kíváncsi leszek rá. Mind a két utóta visz. Itt van egy körforgó, ahol meg lehetett volna fordulni. Nem itt mondta, hogy itt vissza. Van ott egy parkolója itt benne, és itt lehet aludni. Na, és kérem, milyen jó helyen vagyok. Beállok. És itt lesz az éjszaka. Magyar kollega mellé szépen bebesöndörödünk. Töltjük az éjszakát. Okay.